Szexuális érintkezéssel átvihető fertőzésekben szerepet játszó kórokozóknak a száma több mint 30. Baktériumok, különböző vírusok játszanak szerepet, sarjadzógombák, egysejtű lények, illetőleg bizonyos olyan élősködők, amik például a szemérem szőrzetben megtapadva idéznek elő kellemetlen fertőzést, nevezetesen a lapos tetőt, de nem ezekről szeretnék kiemelten beszélni, hanem arról, ami ma Magyarországon is, Közép-Európában, Kelet- és Nyugat-Európában is reneszánszát éli, a vérbajról, a szifiliszről, illetőleg a gonoreáról, vagy tripperről, más néven kankóról. Ez a két betegség a klasszikus nemi betegségek körébe tartozik, és jellemzőjük, hogy a terjedés, a fertőzés átadása után bizonyos olyan klinikai tünetek jelentkezhetnek, amelyek révén a diagnózis felállítása még a korai szakaszban lehetséges. Miért fontosak ismernünk ezeket a betegségeket? Azért, mert a szifilisz, de akár a gonorea is, ha nem kerül időben diagnosztizálásra, akkor komoly komplikációkat, szövődményeket idézhet elő a még nem kezelt fertőzöttnél. Szifilisznél például kialakulhat, eljuthat a beteg kezelés nélkül a szifilisz késői szakaszáig, a központi idegrendszeri tünetekig, amikor is, bár a terápia rendelkezésre áll, azonban a már kialakult károsodásokat a hatékony szifilisz elleni kezelés sem tudja helyreállítani. De ugyancsak a szifilisznél nagyon fontos, hogy ha egy fiatal nő, aki gyermeket vár, szifiliszes fertőzésben is szenved egyidejűleg, amely miatt kezelésben még nem részesült, akkor az anyai szifilisz stádiumtól függően fennáll a veszélye annak, hogy a magzatra átadja a szifiliszes fertőzést, aminek komoly következményei lehetnek a terhesség kimenetelére, illetőleg a megszületett magzat további életére. Tehát ezek azok a fertőzések, amelyekről feltétlenül a mai világban, a 21. században is szükséges információkkal rendelkeznünk. A terjedésükről. A szifilisz és a gonorea és a félreértések elkerülése véget nem csak a klasszikusan kivitelezett nemi érintkezéssel adható át, hanem mind a kettő fertőzés továbbítható, óvszer nélkül lefolytatott orális, illetőleg anális közösüléssel is. Számos esetben fordul elő az orvosi praxisban, a betegnél a szifilisz első stádiumának a klinikai tüneteit diagnosztizáljuk, és a végén nagy nehezen kiderül, hogy igen, egy alkalmi kapcsolata volt a páciensnek, amelynél az orális kapcsolatban már nem használt óvszert. Tudni kell arról, hogy a fertőzés korai szakaszában a fertőzöttek szájában, a nyálban igen sok kórokozó treponema pallidum mutatható ki, tehát nem csak a fertőzött nemi váladékkal, hanem bizony a nyállal is továbbítható a betegség. Ugye egy fertőzöttnél, hogy melyik úton, módon kapta, az azért sok esetben nehezen kideríthető, de egy biztos, hogy az átadásához, a szerzett szifilisz átadásához fertőzött személlyel lefolytatott szexuális aktusra van szükség. Lappangási ideje a szifilisznek klasszikus esetben az első klinikai tünetek megjelenését tekintve körülbelül 3 hét, ekkor a behatolási kapuban, és ezt többnyire férfiak szokták megfigyelni magukon, alakul ki egy fájdalmatlan tömöttség, aminek a felülete kisebesedik. Ez miután nem okoz panaszt, és többnyire, illetve az esetek jelentős részében pár hét alatt magától meggyógyul, és nem vezet a hímvesszőnek az ödémás duzzanatához, ami feltétlenül elviszi a betegeket az orvoshoz. Tehát nem biztos, hogy a beteg a szifilisz első stádiumának a klinikai tünetével orvoshoz fordul.
Ez feltétlenül nem történik meg azokban az esetekben, amikor rejtett helyen, vagy atípusos helyen jelentkezik a fájdalmatlan seb, ami spontán gyógyulása révén eltereli a páciens figyelmét az esetleges nemi betegség lehetőségéről.